Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, és ahogy szoktam, minden alkalommal elmondom, csücs le a kis székre, sámlira, forgószékbe, érezzétek otthon magatokat nálunk, és hoztunk ma nektek egy nagyon kellemes, gyorsan elkészíthető, aránylag gyorsan elkészíthető étel, erdészné csirkéje. Mutatom is az alapanyagokat, nem húzom az időt, nem pofázok sokat, ígérem, picit be is vagyok rekedve egyébként, már azért sem. Na, láthatjátok ezt a pipit, ez 1,8 kilós, na de ennek csak a combját és a mellét fogom felhasználni, megmutatom nektek milyen szinten szedem szét. Fehérbor kihagyható belőle, de aki szereti a száraz, testes kis borokat, nagyon jó elfér benne, egy kis sárdonét, olasz rizlinget, tehát ami nektek a kedvencetek, esetleg még el lehet menni a félédes fehérig, de én a szárazat javaslom. Fűszerek terén látható kakukkfüvet, tárkony, színes borsot, sót, lényegében maga a fűszer ennyiből fog összeállni, egy kicsi rizs, sertészsír, paradicsompüré. Egyébként, amikor nyáron készítem ezt az ételt, nem teszek bele, akkor a lédús, friss húsparadicsomot használom. Most tudjátok, téli időszak, hát teszek bele paradicsomot, de nem ugyanaz, nagyon jól tudjátok. Így házi püré kerül bele, amit természetesen meg tudtok nézni. Zöld arany, petrezselyem, neki se állnék enélkül, vörös hagyma, fokhagyma, a jóságos fehér csiperke és egy nagyon pici liszt. Gombára kitérve egyetlen egy mondat, és tényleg elhagyom a helységet, úgy a tönke, úgy a kalapja, héja, mindene felhasználható. Minden esetben csak akkor ajánlom mondjuk a héjának a lehúzását, amikor már azt látjátok, egy ilyen kis össze van zsugorodva, egy kicsit meg van barnulva, tényleg már nem olyan szép az állag, le lehet húzni. Ebbe az esetben érzétek meg, semmi szükség rá, fogyasztható úgy, ahogy van, alapos tisztítás, pontosabban noáztatás, tudjátok, ne áztassátok, hiszen 85-90% víztartalom van benne, ha ezt beáztatjátok, megszívja magát, és soha, semmilyen körülmények között szépen nem tudjátok lepirítani, csak ott fog magába pöffegteni a tűzhelyen. Na, megyünk, előkészülünk, pontosabban hozom a húsos deszkámat, és szétkapom a csirkét. Jöhet a csirkének a feldolgozása, roppant egyszerű az egész, és ugyanúgy működik, mint egy kacsánál, egy libánál, egy csirkénél, sőt, még a fűrjet is szét lehet így szedni, de azt nem illik ennyire, hogy ez egy nagyon apró termetű madárot másképp kell eljárni. Na, mutatom nektek itt a lényeget, 2 comb a mellének a 2 része, azt majd el fogom egy kicsit csapni, és ugye le fog jönni a szárnyrész. Legelsőképpen leválasszuk a combot, 1-2 mozdulattal nézzétek meg, ki tudjátok fordítani, és 1-2 vágással már meg is szabadítottuk a combot, ezt elkövetem a másik oldalon is. Ugye itt az a lényeg, hogy mindig bőrre vágjatok, egy nagyon picit föl kell lazítani, és egyetlen egy kifordítással, látjátok, ez már meg is történt, egyszerűen a 2 combja le is van választva. Na most a combokra kitérve, ha már részletességre megyünk, egyszerűen ide teszitek a kezeteket, ahol most épp az ujjam van, és itt megérzitek a polcot. Nagyon fontos, akkor nem elkezdtek össze-vissza csontra vágni, hanem egyetlen egy mozdulattal már el is van vágva a csirkének a combja. Aki ismeri, aki gyakorlott, az bőven ezt meg tudja csinálni, aki nem, egyszerűen ide teszi az ujját, látja, érzi, hol forog, egyetlen egy mozdulat, kezit csókolom, és akkor nincs az a történet, hogy a kést is tönkreteszitek, kiveszitek az élét, vagy éppen elkezditek a csontot maszatolni. Na, mehetünk is tovább, mellrész. Egyszerűen így fölvágok egy mozdulattal, és ha ide benéz a kamera, ez is csak egy segítség, itt majd láttok egy ilyen kis polcos részt, egy picit meg is lazítom, nézzétek meg. Egy mozdulattal, és itt látjátok ezt a polcos részt, egyszerűen itt megfogom, és egy mozdulattal le is vágtam, és ugyanezt megteszem a másik oldalt. Egyetlen egy kifordítás, tekerek egyet rajta, és egy-egy mozdulattal a fajhát részt már le is vettem, ennyi az egész. Ezt a fajhát részt nyilván el lehet használni, akár húslevesbe, alaplébe, amibe ti gondoljátok. Na, mehetünk is tovább, és itt egy nagyon picit be fogok vágni, de a késemet nem vágom haza. Van egy jó pofa kis bárdunk, és nem is kell itt nagyon csapkodni. Egyszer ráteszem, és egy ilyen pici kis ütögetős mozdulattal már meg is szabadítottam. Tessék, nézzétek meg,
így megkaptuk a 2 darab mellett. Tökéletes. Na most, aki szeretné, rajta hagyhatja a szárnyát teljesen. Hát én azt mondom, ez ízlésfüggő, le lehet venni, meg lehet sütni külön, vagy éppen most nálunk rántott csirkeszány lesz, én leveszem az egészet. Itt is egyetlen egy mozdulat, nézzétek meg, már le is vágtam, csont mellett, és így megkaptátok a szárnyrészt, és ezt a csontot természetesen itt ki fogom vágni már, ez ne lógjon itt, vagy épp a szűrőmész rajta lehet hagyni, tehát szabadon választott a gyakorlat. Amikor ezzel is megvagyunk, hozom vissza a bárdot, a mellét megigazítom, és körülbelül itt ismételten bevágok, és egyetlen egy mozdulattal ismételten elvágtam. Lényegében így kerül majd 8 darabba a csirke a serpenyőbe, így lesz elősütve. Na, ezt gyorsan még elvágom, itt egyetlen egy csattintás, és levágom a szárnyrészt. Meg vagyunk a csirkéknek a szétbontásával, és ahogy szoktuk volt, először jön az alapos sózás, lehet neki adni bátran, jön egy nagyon pici tárkony, és egyébként azért fogom belisztezni most a húsoknak a felületét, hogy amikor sütjük, nagyon fontos, ezek a fűszerek nem tudnak ráégni, ugye egy nagyon kellemes pírt fogunk adni. Jöhet egy pici kakukkfű, kezdj csókolom, elfér rajta, nagyon jó ízt fog adni neki, és esetleg, ha valaki még gondolja, bátran tehet majd a mártásba is bele. És nem utolsó sorban a jóféle színes bors. 2 kanál sertés zsír fölhevítve a serpenyőbe, és látjátok, egy picit füstöl, de nem még nagyon fontos. Csirkék megpucolva, befűszerezve, nincs más hátra, egyszerűen meg fogom hempergetni a lisztbe, és egyetlen egy mozdulattal, és most egy kicsi hőerőt még rá is nyomok, hadd süljön, mindkét oldalára egy kis pírt fogok sütni, nagyon fontos, és mint látjátok, ez a kevés liszt, tehát ennyi szükséges pontosabban ahhoz, hogy az ételt besűrítsük, tehát több sűrítő anyagot abszolút de nem fogok hozzáadni. A paradicsom és ez a kevés liszt fog sűríteni nekünk. Egy nagyon kellemes ételt hozunk létre, és mint meglátjátok, tényleg pikpak, nagyon gyorsan meg leszünk vele. Jöhet az első fordítás, egyébként a fordításra kitérve, ezt 2-3-szor legalább meg fogom tenni, és nézzétek meg, elkezd egy nagyon pici kis kéreg rásülni, ez tényleg nagyon fontos, hogy történjen meg. Pikpak egyébként egy jó 8-10 perc alatt ez megvan, ha mind a két oldalát vetítem. Nézzétek meg, gyönyörűséges, jóságos, mind a két oldalán ezt megteszem 2-3-szor körülbelül, addig megyünk és zöldségelünk. Szokásos módon elkezdem fölszeletelni és fölaprítani a vöröshagymát, ezt úgy szintén meg fogom tenni a fokhagymával is, annyi különbséggel, hogy most a fokhagymát nem fogom megroppantani, hanem pici és vékony szeletekbe kerül bele, mutatom is nektek, ennyi az egész, így fogok eljárni a többi hagymával is, utána jöhet a petruska, a paradicsom és a gomba. Jöhet a petrezselyem, ugye szára leválasztva, malacművek, és egyszerűen ezt a pici kis köteget össze fogom vágni. Na most ebből kap a rizs is, ugye a rizsbe kerül még gomba, gombás is készítek, és természetesen el fogom osztani az ételbe, jusson is, maradjon is, hiszen ez egy nagyon-nagyon hasznos dolog a petruska, és tényleg nagyon finom ízeket fog kölcsönözni az egész ételnek. Egyszerűen megfogom, először gorombára, utána egy nagyon picit finomabbra fogom összevágni. Menet közben itt a háttérben elkezdtem fordítgatni a csirkéket, és nem tudom mennyire látni, gyönyörű szép szín kezd kialakulni, és ugye ez a jó kis kéreg is meg lesz, és egyébként nagyon sok receptnél ez a csonttal való sütés sokkal-sokkal finomabb végeredményt hoz ki. Vöröshagyma, fokhagyma, petrezselyem, zöld arany, jöhet a paradicsomművek, ugye itt semmi extrázis nincsen, annyit fogok tenni, mint sok receptben láttátok, egyszerűen kis cikkeket fogok vágni, én nem nagyon szeretem a pöndörkét, és egyetlen egy mozdulattal így le fogom húzni, ezt félreteszem, hiszen csinálok paprikás mártást, csinálok sok-sokféle mártást, még a húslevesbe is bele lehet tenni, tehát érdemes nem kidobni, vagy láttátok, sokszor egyszerűen leszárítom a szárítógépbe, ha egy nagyobb mennyiség összejön. Na, ezt még gyorsan
megmutatom nektek, és annyi, ezt rossz helyre dobtuk, annyi az egész, hogy pici kockákra, körülbelül ilyen kockákra föl fogom vágni a pucolt paradicsomot. Megtörtént a csirke alkatrészek elősütése, ez körülbelül 8-10-12 percig tartott, 2-3-szor, vagy akár 4-szer fordítgassátok, tehát minden oldala szépen süljön. Most elkezdem kivenni őket, szépen lecsöpögtetem egy nagyon picit, és erre a zsiradékra ráhelyezem a vöröshagymát, fokhagymát, és elkezdjük lepirítani. Természetesen menet közben van dolgunk, foglalkozunk a gombával. Egy nagyon picit kisütöttem a vizet a zsírból, tudjátok, amikor fröcsköl, hiszen a csirkének a nedve van benne, akkor egy picit hajtsátok ki a vizet, és amikor már elhalkul teljesen, mint most is lehet hallani, akkor egyszerűen mehet a vöröshagyma, fokhagyma, és körülbelül egy lendülettel 6-8 perc alatt szépen le fogom pirítani. Épp egy nagyon pici sót fogok hozzáadni itt az elején, hogy minél gyorsabban történjen meg. Ez körülbelül egy 3-4 tekerés, a legvégén úgyis még ízesítünk. Ennyi az egész, megyünk és intézzük a gombát. Pirul a hagyma, összevághatjuk a gombát, itt is többféle és különböző módon lehet ezt megtenni, meg is mutatom nektek, akár lehet a hagyományos kis szeletekkel fölvágni őket, én most nem ezt fogom tenni, mutatom nektek, egyszerűen elkezdem forgatva a gombát, pici cikkekre összevágni, ennyi az egész. Aki ezt nem szeretné, az nyilván el tudja felezni, és ilyen módon tudja megvágni. Itt már mindenki, ahogy szeretné. Egyébként ez a leges-legegyszerűbb módja, és így fog mutatni legjobban az ételbe. Tehát ez pár pillanat alatt meg is van. Tovább léphetünk, és látjátok a háttérbe sül a hagyma, ott is szinte azonnal léphetünk tovább. Füstöl a zsír, ugye fölhelyeztem egy serpenyőbe, összesen egy ilyen félpupos evőkanál zsiradékot, szükség van rá a gombának, hiszen oda kell kapatnunk, meg kell sütnünk, és mint említettem nektek, gyárilag a víztartalom nagyon sok benne, ezért csak öblítettem, nem áztattam a gombát. Szépen elkezdem ráhelyezni, és fokozatosan, gyönyörű szépen meg fogom sütni. Ugye, ha tudjátok, vagy ha olyan alkalmatosság van otthon, akkor ezt mondjuk ne egy vokba tegyétek meg, inkább egy laposabb ilyen serpenyőbe, hogy szépen körbe tudjátok sütni. Az a taktika, itt most nem fogok hozzányúlni, hogy itt ezt meg tudjam tenni, hanem egyszer le fogom sütni most az alját, és amikor érzem, hogy megsült az alja, akkor fogom megfordítani a gombát. Sót semmiféleképpen nem teszünk rá, szépen le fogom pirítani az egészet. Nagyon szépen lesült a hagyma, sül a gomba, és mint említettem, haladhatunk tovább. Egyszer rápakolom a pucolt paradicsomot, akinek esetleg van még konzervvel is tud dolgozni. Jöhet a paradicsompüré rá. Ez egy 50-60 g összesen, ez egy kis segítség ennél a receptnél, mert mint említettem nektek, a nyári időszakban csak a húsparadicsom megy rá. Ennyi az egész, ráteszem a fedőt, és elkezdem visszafőzni. Ez egy jó 10-12 perces folyamat. Ebben a pillanatban, mint látjátok, el is zártam a gombát, egy nagyon szépséges karamellszínt sütöttünk rá, és látjátok ennek a jelentőségét, hogy egy picivel nagyobbakra vágtam össze, de még így is összesül a gomba, hát ez ilyen, így kell elfogadni. Na, föl fogom használni egy bizonyos mennyiségét a rizsnél, és természetesen teszünk az ételbe is. Ebben a pillanatban egy nagyon-nagyon pici petruskát rászorok, nyilván hagyok az ételhez is, és hagyunk még a rizshez is. Egy nagyon pici színes bors, ami rá fog jönni, ez tényleg pár tekerés, ha normálisan elindulna, tökéletes. Egyszerűen kavarok egyet rajta, és készíthetjük a paradicsomos alapot, pontosabban a paradicsomos alapunk készen van. Egyet libbenek, és elkezdem visszahelyezni a csirkéket, és elkezdjük lepárolni őket. Természetesen egy nagyon pici vizet fogok ráhozni, és még egy nagyon pici fűszert rá fogok tenni. Tökéletes. Van ez a kisült pecsenyelé. Bocsánat, csak nyaltam egyet. Ez a pecsenyelé nyilvánvaló, hát ez ki sem maradhatna, megy rá teljes mértékben. Jöhet egy nagyon pici kakukkfű, és épp egy nagyon pici tálkony, tényleg
morzsányi, nem kell túlszfűszerezni, tehát éppen csak egy ilyen kis lendületet tegyetek rá, aki szeretné természetesen. Aki megelégszik ezekkel az ízekkel, az már ne tegyen rá, pont el fog férni még ennyi. Tökéletes, hozom a vizet, ez körülbelül egy 3 deciliter víz, rá fogom önteni, megy vissza a fedő, és takarékon elkezdem lepárolni. Ez azt jelenti, hogy körülbelül 40 percig fog ez megtörténni, a legvégén jön rá a gomba, és addig elkészítjük a gombás rizst. Eltelt körülbelül egy jó 20 perc, amióta a csirkét betettem, ugye elkezdtük párolni, és itt az a lényeg, hogy az utolsó 20 percben, mint ahogy most teszem, akkor fogom elkészíteni a rizst, hiszen hogy egyszerre készüljenek el, ne hűljön ki egyik, ne várja az egyik a másikat. Egy nagyon pici zsiradék van a lábosunknak az alján, ez azt jelenti, hogy körülbelül egy olyan teáskanálnyi tettem bele, jöhet rá a rizs. Na most nagyon sokan tudjátok, lepirítják, nem pirítják, átmossák, nem mossák. Én nem szoktam átmosni, viszont jól leszoktam pirítani. Egyébként a rizsnek a receptje fönn van, azt akár külön meg is tudjátok nézni. Körülbelül egy 3-4 percig fogom pirítani, közepes hőfokon, megy rá a só, dupla mennyiségű víz körülbelül, fedő alatt 10-12 perc alatt meg fogom főzni. Lepirult a rizs, hozzá kerül a só, és azonnal hozom a forrásba levő vizet. Ugye ez is nagyon fontos, sok receptben elmondtam, sok rizses receptben elmondtam, mindenképpen forrásba levő vízzel öntsétek föl, úgy nem lesz kemény a rizsnek a közepe. Hozom is a vizenyőt, föl is öntöm, mondom egy jó kétszeres mennyiség, amiről beszélünk, és vaj puhár, egy olyan 12 perc alatt meg is fog főni. Teszem rá a fedőt, és takarékon megfőzzük. Itt az oldaláról ebbe a helyzetbe még le lehet szedni a rizsszemeket, természetesen nem kell kevergetni. Ebbe a pillanatban megfőtt a rizs, meg is mutatom nektek, nézzétek meg, teljesen elment a víz belőle, már csak gőzölődik, nagyon fontos. Most ebbe a pillanatban rá fogom szórni ezt a nem sok gombát, ez tényleg csak mutatóban van, és igazság szerint nem is csináltam volna én a gombás rizs, csak ezt is meg szerettem volna nektek mutatni egy kalap alatt, hogy működik. Jöhet rá a petruska művek, egy jó, két erős csipet, egyelőre még dagad a rizs, nem keverem össze, itt tovább lépünk, ebbe a pillanatban körülbelül még van egy jó 10 perc a csirkének, egyébként majdnem, hogy vaj puha, ebbe a helyzetben fogom a jóféle kis szárazbort, és körülbelül, de inkább elmondom nektek, tehát ehhez az adaghoz bőségesen elfér egy jó deciliter száraz fehérbor, viszont a srácaim miatt nem annyira kedvelik, éppen hogy csak egy olyan 4-5 centilitert ennyi be is fejeztem, nem adok többet hozzá. Már fedő nélkül jó 10 percig, 12 percig vissza fogom főzni, lényegében egy erős szaftot készítek. Aki hosszabb szaftal szereti, az nyilván rajta hagyva a fedőt, tovább főzheti, kb. 10-12 perc alatt kész az étel. El is érkeztünk a végéhez, és mutatom nektek, idehoztam egy kanalat, tehát egy ilyen gyönyörűséges, sűrű mártást fogtok kapni, amivel akár itt a csirkét a vége fele meg is lehet locsolgatni, és itt a másik kezemben már tartogatom a gombát, ugye ebbe a helyzetbe maximálisan jöhet hozzá, fantasztikus a szaft. Egyszer megfogom, és nézzétek meg, szépen ide-oda eladagolva, egyszer még 2-3 percig át fogom röttyinteni, rottyantani, és lényegében jöhetünk tálalni. Pontosabban, ha kikapcsoltuk a kamerát, akkor előkészítem a tálalóplacot, ennyi az egész, és készen is van ez a csodálatos étel. Tudjátok, a gomba EFA, emberi fogyasztásra alkalmas. Itt igazság szerint láttátok, fél kiló gombával dolgoztam, ki mennyire szereti, lehet spulnizni, kevesebbet, többet belerakni, de én azt gondolom, ez az étel tényleg igényli a vastag gombát, tehát a több gombát, csak a szokiféle agymenés miatt mondok ilyeneket, én így szoktam hívni, vastagon, tehát így tegyétek hozzá, ha van kedvetek, és ugye arról nem beszélve, hát a jóféle sok kis erdei gombának is benne van a helye, akinek van lehetősége. Mutatom nektek a rizst, itt mondtam 5 perc, már le is zárom mindjárt. Összekevertem a gombás rizst, ez is megvan, kezit csókolom, egy nagyon pici petrus még ment a tetejére rá,
jövünk, és már tényleg valóban tálalunk. Elkészült a Szoki-féle erdészné csirkéje, amit nagyon nagy szeretettel most meg is mutatok nektek, már egy picit közelebbről. Körülbelül egy olyan 2 perce kitálaltam, elkészítettük a gombás is, láttátok, nagyon-nagyon egyszerű a dolog, de nem is inkább a gombás is, ez maga, ez a főétel. Higgyétek el, káprázatos, hát ugye eleve a paradicsom, a vöröshagyma, fokhagyma, ez a 3-as összeállás már biztosít egy olyan alapíz nekünk, hogy leülünk tőle. Na utána, várjatok, hozzájön a kakukkfű, hozzájön a tákony, itt már azért beélesedtünk, és a legvégén hozzájön az a pici száraz fehérbor. Higgyétek el, ha most így oda tudnék dugni egy kis kanalat, leülnétek ti is tőle. Nagyon egyszerű étel, gyorsan összerakható, és említettem, vagy pontosabban lehet, hogy nem említettem, akkor most megemlítem, aki esetleg szeretné, csontozza ki a csirkét, csirkecombot csirke mellett, és úgy legalább 20 perccel lerövidül az elkészítési idő, de mint azt is mondtam nektek, ezt már emlékszem, hogy mondtam a videó alatt, hogy amikor csonttal sütünk valamit, akár legyen ez egy karaj, akár legyen az egy csirke, azért ott plusz ízek alakulnak ki, de nyilván én is szoktam csontozni, én is vasalcsirkétől kezdve sok-sok minden csontozva sütök ki, tehát ez csak egy ajánlás. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel. Egyébként ebbe az ételbe, most megint visszakanyarodok, sok-sokféle finom gombát bele lehet tenni. Van egy kis vargánya, egy kis rókagomba, akár barna csipelke, vagy éppen itt a fehér csipelke, rengeteg gombafajta. Egy nagyon fontos, ha szedtek gombát, nyistapista hazavinni egyből az ellenőrző pontra, még ha valaki azt mondja, hogy tuti az, akkor sem. Mindenképpen beellenőriztetni, leellenőriztetni, és csak úgy be a lábosba, fazékba, serpenyőbe. Búcsúzom, vigyázzatok magatokra, hamarosan ismét egy finomsággal érkezünk. Szevasztok!